Kijött a büfi? Kijött, igen? Kicseréljük a felust, jó? Kicseréljük. Igen. Jó lesz? Jó? Tündérfalatom. Jaj, de kiszi Gyori valaki. Jaj, de kiszi Gyori. Mondd már anyának, mit ebédeltél? Mit ebédeltél, hogy ilyen büri a kaki? Mit ebédeltél? Micsodát? Igen. Hát olyan büdi ez a kaki. De olyan büdi ez a kaki, hogy Anna megfullad. Ott Anna megfullad nagyon. Igen. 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 Mondjad, drágám. Mondjad. Mit mondasz anyának szemefénye? Mit mondasz? Jaj, de szeretlek. Igen. Tudod? Hogy ne tudnád. Imádlak. Ugye? Igen. Szépségem. Tündérkém, de hát megszabálok mindjárt. Hát megszabálok, igen. Igen, mindjárt megszabálok, hát. Jaj, de fincsi. Igen, mondja, drágám. Mondja csak anyának. Mondjál már nekem valamit. Igen. Jaj, kibontjuk a falust.